Akkor Tünde vagyok, 21 éves, és Budapestről jöttem. A versenyben ugye testvérem is indult, és a barátom is. Furcsa helyzet, mert nagyon izgulok, izgulunk egymásért, hogy mindenki tovább jusson mindig, mert így jó, hogy így mind a hárman így itt vagyunk. Legjobban magamért izgulok, ez természetes szerintem. Tündinek biztosan ezért nehezebb, mert ő két emberért, értem, és Tomiért is nagyon izgul szerintem. Csak kell izgulni, és izgulni mindenben. Mi a Bartók Béla zeneművészeti iskolába találkoztunk először, úgymond az élet ott hozott össze. Egy osztályba jártunk, és akkor leérettségiztünk, és akkor hát ugye így utána jöttünk rá, hogy mi is a dolog, mert ugye elkezdtünk egymásnak hiányozni, stb. És akkor végül is mondhatjuk, igen, hogy Egedi hozott össze minket, és úgymond a zene. Mi úgy fogjuk fel ezt az egészet, hogy ez nem egy verseny, így hármunk közt, hanem tehát maximálisan örülünk egymás sikereinek, és támogatjuk egymást maximálisan. Jaj, de szép lány! Én most kérek elnézést a közönségtől, hogy ismét egy növendékem jön, de mielőtt bárkiben bármilyen esetleges negatív gondolat megfogalmazódik, amit még el is fogadnék, azért azt szeretném leszögezni, hogy az idejutó versenyzőket egy teljesen más zsűri bírálta el, tehát az ő kiválasztásuknak az eredménye ez a sok tehetséges növendék, köztük természetesen az enyémek is. Nevedet légy, hogy kedves. Makó Tünde. Makó? Várja, hát na, álljunk volt meg. Előbb Makó. Volt Makó, másodszor, nem tudom, a zsűri mit vált. A testvérek vagytok. Igen. És az előzsűri a szépségversenyen is valamit működött közre, hogy ilyen gyönyörű hölgyek öntek. Még ezért is elszégyeltem magát. Mit hallunk? Mozart D-dur, Hegedű verseny első tétel. Tessék. Kíváncsian várjuk.
nagyon finom jelenség vagy, és nagyon finom zenét választottál, ami, ez nem is hallatszik, a laikus fülének, szemének, ez talán hihetetlenül is hangzik, hogy egyik a legnehezebbeknek, ha nem maga a legnehezebb, ugye Mozartot előadni. A te esetedben nem tudok elvonatkoztatni a látványtól és attól, amit hallom. Tulajdonképpen a Mozart dizájnt rólad lehetne megmintázni, azt hiszem, hogy nagyon tetszett, gratulálok. Azért Mozartot rendesen három közül, ő tetszett a legjobban. Hát, hogyha a hármukat vetjük össze, most már pedig három hegedős nekem volt, akkor egyértelműen. Nekem meg a Tamás tetszett a legjobban. Majd ha Tamás úgy tud hegedül, mint a Brigitta, akkor ő fog jobban tetszeni. Most tényleg nagyon jó voltál. Tündi, sok most te vagy sorom. Kérlek szépen, hogy fáradj be a kamionba. Kedves Tünde, nagyon tetszett az a profizmus, amivel a hegedűdet kezeled. De úgy éreztük, hogy egy dolog nagyon hiányzik a játékodból, ez pedig a fűszer. Sokkal jobb lenne, hogyha többet tudnál adni magadból annak, akinek játszol. Ezért úgy döntöttünk, hogy téged ezúttal nem viszünk magunkkal a középdöntőbe.